Szeretettel köszöntelek titeket, Jócsokonai Ági vagyok, a Prájna anyukája. Joga óra után vagyok, úgyhogy elnézést, ha egy kicsit ilyen sportosan vagyok, de nem olyan régen tartottuk a napindító jogánkat itt a lányokkal, kellemesen feltöltekeztünk, be vagyok pörögve, úgyhogy most gondoltam bejelentkezek itt nektek, adok ebből az energiából. Szeretném felhívni a figyelmeteket, hogy a Prána szinte évvégéig nyitva áll, és a Facebook oldalon az események között tudjátok megnézni, hogy milyen programok lesznek még itt az idén. Azt gondolom, adjatok magatoknak egy kis időt még a töltődésre, nem csak mindig dolgozni, pörögni, sütni, főzni, ajándék, rend, ki hol van, ki hol lesz, menedzselni az egész év végét, családot, gyerekeket, pontosan tudom ez milyen, hanem néha egy kicsit kéziféket kell húzni és visszatöltekezni, erre remek lehetőségeket találtok itt, akár meditáción, akár jogaórán, akár Access Bars kezelésen, akár különböző egyéb programokon, amik itt még lesznek. Lesz egy szuper mézeskalácssütésünk jövő pénteken, ezt a női körrel alakítottuk ki, mert lett a Pránának egy saját kis zárt női köre, ahol egy ilyen védett térben tudunk nők egymással kapcsolódni, mint régen a fonóban, tudjátok, csak mi a Pránába járunk, nem a fonóba, és itt teázunk, kávézunk, beszélgetünk, közben néha kézműves dolgokat csinálunk, vagy majd lesznek közös programjaink jövőre, úgyhogy bárki nyugodtan csatlakozhat, szeretettel várunk titeket, illetve lesz egy szuper évzárunk jövő vasárnap délután, kellemesen ebéd után lement az otthoni minden is, ha csak egy órára el tud szakadni, akkor is szeretettel várunk. Azt gondolom, hogy a Prána megérdemel annyit, hogy amit egész évben itt kaptunk, töltekeztünk, találkoztunk, jobban lettünk, feltöltöttünk, erősödtünk, ebből egy picit illik néha visszaadni, vagy jól esik visszaadni, és erre lesz remek alkalom ez az évzáró jövő hét vasárnap, délután 3-tól 8-ig lesz ez az esemény, jössz amikor akarsz, amikor tudsz, egyedül, családdal, ne legyen ez gond, hogy otthon kell hagyni, szeretettel várunk egy teára, egy ölelésre, és egy picit így a helyet belakjuk, kicsit visszaadunk neki, hadd örüljön, hogy vagyunk, és köszönjük neki, hogy ő is van nekünk. Úgyhogy ennek ez a célja. Lesznek még évvégéig jogaórák, meditáció lesz most hétfőn, ami még ilyen fix program, illetve amiket mondtam, de tudtok mellett a segítőktől időpontokat még kérni az idénre, akár egy kis pihenésre, vágysz csak, vagy komolyabb oldásra van szükséged, nagyon lelkileg, nagyon nehéz időszakban vagy, bármilyen kérdésed van, keres minket, illetve januárban már is beindítunk egy dobkörrel, január 7-én szerdán lesz az első dobkörünk, ezt nem úgy képzeljétek el, hogy itt rockkoncert lesz, hanem Helena, itt az új segítőnk, és az ő barátnője Gyöngy, aki egyébként gospel kórus énekes Budapestről, és ők ketten fognak hangszerekkel tartani egy ilyen interaktív programot. Tegnap próbáltak itt délután, még az utcán is lehetett érezni az energiát, mert átsütött a falakon. Azért ezeknek a nagy feszített bőr doboknak, tudjátok, azért van hangzása, és ugye ezt egy kicsit így összekapcsolják a saját kis világukkal, úgyhogy nagyon izgalmasan hangzik ez, ha minden igaz, lesz minden hónapban egyszer. De lesz majd kakaós szertartás, családállítás, ajurvédikus programok lesznek, hogy picit is érdekel ez a kultúra, ennek a miensége, az ízek, lesz rá főző workshop, tudunk majd kicsit így a magyar konyhához hozzáigazítva új recepteket tanulni, fűszereket megismerni, mit mihez kombinálj, hogy ez a testednek is jó legyen, mert nem csak eszünk ész nélkül, hanem azért nem árt, ha oda is figyelünk, hogy ez nekünk jó-e. Ezt csak így zárójában mondtam. A hölgy Székesfehérvárról érkezik, úgyhogy a családállítós hölgy Adrián Budapestről, ő is volt már itt egy programon, ő is szeretettel várt titeket, úgyhogy bele lehet itt kezdeni az új évben. Nincs kifogás, hogy nincs mit csinálni Lacházán, lehet töltődni, lehet kikapcsolódni mindenféle formában, lehet erősödni lelkileg, testileg, akár a jogaórákon. Úgyhogy szeretettel várunk titeket mindenre is, és most mindenki mehet haza, és kipucolni a cipőt, mert jön a Mikulás. Jó hétvégét, sziasztok!